Ellen és James két jó barát, mindketten hotel tulajdonosok. Az éttermi részen nagy a fluktuáció, ezért Ellen már felhagyott a névtáblák és vezetői névjegyek folyamatos újranyomtatásával. James ez a probléma nem érinti, mert ClickMe okos névjegyeket használ, amin a személyes tartalom egy pillanat alatt megváltoztatható. Ellen újan érkezett vendégeit a recepció szobakulccsal és egy rakat információval látja el, mit hol találnak, mi a kapukód, mikor van a reggeli, és így tovább. Jameséknél gördülékenyebb a becsekkolás, mert vendégeit ClickMe vendégkártyákkal látja el, amíg az ajtókat is kinyitják, de mellette telefonhoz érintve minden fontos információt is megtudhatnak a szállodáról. Ellen vendégszobáiban vendégeit igyekszik a lehető legtöbb információval ellátni, így egy asztal csak arra szolgál, hogy azon a helyi látványosságok és szolgáltatások prospektusait tárolják. James úgy gondolja, hogy ezek az információk akkor is a vendégeknél kell legyenek, ha épp a hotel falain kívül tartózkodnak. Ezért James élő térkép nézetben olvashatóvá tette az ajánlott vendéglátóhelyeket, de akár egy gombnyomással taxit is hívhatnak, aki visszaviszi őket a hotelhez. Ellen vendégei állandóan a Wi-Fi kódot keresik a szobán belül vagy az étteremben. James tudja, hogy a Wi-Fi kód a legfontosabb, ezért a ClickMe vendégkártyán egy gombnyomással bármikor elérhetik azt vendégei. Ellen bízik benne, hogy az elégedett ügyfelek írnak majd pozitív értékeléseket, hogy a jövőben még többen oda menjenek. James nem bízza ezt a véletlenre, ezért a ClickMe vendégkártyán elhelyezett egy Google Reviews és egy TripAdvisor értékelő funkciót is, és kicsekkoláskor megkéri vendégeit, hogy ha elégedettek voltak a szolgáltatással, még egyszer vegyék elő a kártyájukat.